száll a pillangó? A pillangó hogy száll? Így ez. Halaska hogy csinál? Úgy csinál a halaska. Itt a zsiráf meg a zebra. Melyik a zebra? Az a zebra. És a zsiráf? Az a zsiráf. Hú, nézd csak itt a bagoly. Hogy csinál a bagoly? És a nyuszika hogy csinál? Ott a zebrának, vagy a zsiráfnak a... Nem tudom mi. Itt a csika-pika. Csika-pika, gyere ki. Hazadigyen ki. Oda néz itt a farkas. Hogy csinál a farkas? Ugatja a hút. És itt az oroszlán, hogy csinál az oroszlán? Nézd csak! Elefánt. Az elefánt hogy csinál, azt nem tudjuk. Ott a nagy ormánya, igen, itt a nagy ormánya. Nézd csak itt a cica. Miau, miau. Hogy hívjuk a cicát? És hogy küldjük el? Itt a kígyó. Hogy hívják ezt? Papagáj, mondjad? Itt is a papagáj. És a majom hogy csinál? Majom. Gorilla, inkább a kódon. Hogy csinál a gorilla? Itt a béka. Hopp, hopp. Ott is a kígyó megint. Itt a nagy tigris. Ez is inkább egy cica, egy nagy cica. A zebra, meg a zsiráf. Ham-ham megeszi a zsiráf itt a levelet, látod? Madárka, hogy repül a madárka? Madárka, hogy repül? Az a farkas kutya azt mondja. Várjál, szebben összegyűrődik. Itt is a kutyus, látod? Wow. Büdös borz. Büdös. Úgy csinál a nyuszika. Mit keressünk még? Vakond. Mókuska. Elénekelj? Mókuska, mókuska, felmászott a fára, leesett, eltörött a lába, doktor bácsi nem gyógyítja meg, huncut a mókus, újra fárad. Aranybogár, nézd csak itt a béka, hogy ugrik. Hopp, hopp. Itt a madárka, csiripál, csiripál. Itt a hernyó, meg a madárka. Pók! Júj, félünk a pók! Félünk a póktól. Itt a büdös borz, meg itt. De büdös ez a borz. Miau, cica. Miau, cica. Cica. Pingvin, hogy tudjuk? Megkeressük a pingvint, jó? Oda néz itt a pingvin. Itt vannak a pingvinek. Hogy tudjuk a pingvin? Ti-togy. És megmutatod? Ti-togy. Ti-togy. Itt az ümi. Úgy repül. És ez micsoda? Boci. Bú, boci, bú. Itt a sas. Így száll a sas, így száll. Nagy szárnyaival. Kutyus. Bú, bú, bú.
De nagyon ügyes vagy. Itt a gorilla. Hogy csinál a gorilla? Babkecske. Mit ismersz még? Tudod, emlékszel, mit mondtam erre? Picike kolibri. Kolibri. Itt a nagysas. Itt az igazi nagysas. Szár, így. Úgy. Struc. Halacska. Ez is a nagy halacska. Itt már csak halacskák vannak. Panda. Ott a te pandád, igen. Ez micsoda? Caca. Csinálj. Röf. Papagáj. Itt az ülj.